rajta a katonák. Azon sárga volmányosan, piros nadrágosan, sisakosan és mezitlánosan fölhosszolták a mást. Bobó orvosokról égett el, miként azt korábban ígérte. Kihozadott egy fazis magasat, kiöntötték a földre, majd a kapitány rávetette a levelet. A jelenetnek tanúi voltak a hadnagyok is. A parázsra vetett levél hol vörös, hol fekete lemezekre bomlott a parázson. Mikor vörös volt, a betűsorok fekete cifraságokként jelentek meg rajta. Mikor még elszeresedtek a lapok, akkor a betűk egy percig izzó vörösen kacskaringóztak rajtuk. Gergely, tényleg elolvastad a levelet? Az utolsó sorát kapitányra. Mi volt? Egy kérdés volt. Készen van-e már kapitányra koporsója? Kész. A török azt kérdezik, készen állunk a halálra. De ez egy kérdésre válaszolok. Rakjátok ki a várfalára egy koporsót. 4 óra múlva fekete koporsó jelent meg a várfaron. A 2 sarkánál 2 vasláncon 2 kopja tartotta. A vitézek letűzték a 2 kopja nyelét a lőrésekbe. Dobóik ezzel jelezték. Készen állnak a halálra. Hol nem iszta, Gergely, te királyhadnagy, a hallod-e? Nálad van egy török gyűrű! Nálam van egy magyar gyermek! Az a gyűrű az enyém! Ez a gyermek a tiéd! Add ide a gyűrűmet, és visszakapod a gyerekedet! Ha a szavamnak nem hiszel, vagy hiszel akkor, ha a gyereket fejét bedobom hozzád! Meg nem elhétek mondani Borrami Szarnagy úrnak. Aki megmondja, Istenemre mondom, 25 csapatok rá. Minden éjszaka megkiabálnak ilyen ostobaságokat. Én feleségem és fiam Zsokronban vannak. Onnan ki nem mozdul meg sem télen, sem nyáron. Mondom. Pedig igazat mondanak önök, én tudom. Mondja Balogh, mit tud maga? Én mindent tud a kapitány úr, itt a vég. A tyúkom, a kedvenc, a pirgálós, rendelmagos tyúkom kukorék volt az éjjel. Kakas volt az Balogh. Tyúk volt, kapitány úr, esküszöm. Na tudja mit? Őzzel meg nekem akkor azt a tyúkot. Majd abból leszünk egy levest. Inkább a Bornavisza problémával foglalkozunk. Ha csak úgy, de inkább nem is gondoljunk rá. Van nálunk egy török gyerek, ostra után majd kicseréljük. Készüljetek. Közben hegerűs. Mi lett ezzel? Zoltai, elfogtátok? Valóban állauta? Húzzátok elém. Most már várjál! Hagyj maradjon a gyömlőzbe! Jön a török! Majd ostrom után elengédjük! A törökök újból támadásba lendültek. Ismét megszólaltak a fegyverek, dörgő szavuktól alig lehetett hallani. Nyugodj már, látom! Azért a védők sem voltak restek, becsülettel feleltek a török fegyverek szavára. Készüljenek! Ám a hetedik tartó szakadatlan ágyúzás után végül a török rosszul szállta el magát. 2000 vágódőnek, 40 000 török harcosodott. Tízifusában próbálták vissza a török támadást. Becsülettel harcoltak a magyar vitézek. Nem voltak restek. Mostra mellett küldött neveleinkből küzdött. Bátran vállalták a halált. Mencse István sírt a feleségének. Mielőtt rájuk csukódnak a várnak napig. Viszont mondom neked, ez az én utolsó levelem. Elvárni azt dolgunk 15 napig. Maguk sem gondolták, hogy 2 hétnél tovább tarthatják a várat az Egyesült Török Sereggel szemben. A magyar
súlyos veszteségeket szenvedtek. A török visszahúzódott sorait rendezni, és új módi rohamra készült fel. Várjál! Szolgálj, dobjátok ki a hadtesteket! Tisztúr, dobjátok ki török hadtesteket! Hagyjad már, elvitték őket! Hagyj vigyék! Most már hagyjad! Na nyelvet fogtunk, hagyj nézzük! Melyik lesz ez? Fogtunk egy nyelvet! Nem ismered, Gergely, de beszélsz törökül! Ez így beszél magyarul? Beszélsz magyarul? Igen! Kapitán Dobó! Az én nevem Hazrat Üzül Hassan! Mondja tovább. Az unokatestvérem! A nagy Jumurcsa! Az a te problémád. Ő pedig a hatalmas Jaja Oglu Mohamed Bég fia! Ő pedig a szultán kegyence! Ha engem szabadon enged, lesz neked arany, ezüst drágakő! Tőled mi? A seregünk itt áll, 100 000 emberrel! Ezt a rossz juhakon pillanatok alatt elfogadjuk! Nem vettük eddig észre. Van tovább, hogy? Mi a válasz? Öld meg! Más mondjál török. Én neked más? Verjen meg Allah! Te, rohadt szívű gyaúr! Miniszvedőszűveg! Lánc csörögön míg élsz! Véres vasra vett bokádon! Amikor a hóhé leveszi láncod, csak akkor múljon el rólad ez a szörnyű láncom! Özvegyed és árvád legyen, mielőtt meghalnál! Vesszen minden jószágot, mozduljon országot! Fűj! Hát ez még arra... Az még arra se jön tömödből, hogy őket megrohasztja a falakat, dobják ki a várból. Ahol a legmagasabb ott. Dobja utána az aviáját. Vigyed. Kincstári, ne törjük. Kincstári, ne törjük. Hát vitézek. Foglalkozunk egy másik problémával. A nagyobbul vitéztetek, hogy harcoltatok, és sajnos árulókat köztünk. Zoltai uram, hozzák ezt a tuzatjózágot. Üzenjünk a töröknek, hogy kicsit most várjanak, mert éppen kivégzésünk lesz. Utána majd beszélgetünk. Hegedűs, mit tudsz ahhoz a mentségedre?